Sziasztok, srácok! Most itt a GTA-ba körbe fogjuk bicajözni a pályát. Úgyhogy itt megyünk, itt följövünk erre, és itt körbe megyünk. Úgyhogy vágjunk is bele. Egyébként, ha meg lesz egy nap alatt a 3000 like erre a videóra, akkor jön a kövi rész, amiben mintoszokat fogunk tesztelni. Kérlek szépen titeket, hogy nyomjátok meg a lájkot. Picikét elkanyarodtam rossz felé, de ez se baj. Remélem gyorsan meg lesz. És amúgy, hogy közben is nyomtok lájkot, azt nagyon szépen megköszönöm. Már adhattok ötleteket is, hogy milyen mítoszt csináljak legközelebb, ha meg lesz a 3000 like erre a videóra. De lesz olyan is, hogy biciklivel kell lerázzam a rendőröket. Mindenféle lesz. Kicsit szabálytalanul megyek. De hát ez a GTA. Itt úgy mész, ahogy szeretnél.